Hello, az itt a barátom Zoli. Igen, itt vagyok. Egy kulkészfogást találtunk ki. Egy-két helyet. Ja, és egy nagyon régi vicc. Ez a telefonom. És egy cool Harry Potteres varázslatok, a gyilkosátok, amivel nem lehet védekezni se. Hát, aki nem lehet. És aki a szellem jön, akkor azt kell mondani, expecto patronum. És akkor a barátom bemutat egy új varázslatot. Egy csigát, de egyszer annyi ügyeztet, nem szabad visszafele, mert akkor műhalni csigát. Ja, és annál a patronosnál ki lehet választani, hogy az embernek mennyi a saját patronunk. Ja, és Ádám, mondom tovább ezek. Na akkor, amivel álmot vezetsz a szívébe, a klúziót. Kizárók! Ja, és ennyi lett volna a mi videónk. Hát sziasztok, meg találkozunk.